Sziasztok, hello mindenkinek! Egy új régi játékkal fogunk játszani. A csatornán már játszottunk ezzel a játékkal, a demójával, de most kipróbáljuk a teljes játékot. Lurkitten keresztül kaptam kulcsot, így fogjuk kipróbálni. Remélem jó lesz. Kicsit ilyen Project Zomboidos volt, csak jobban nézett ki ez a játék, de nem tudom, hogy mennyire jó. Igazából az értékelései jók ennek a játéknak, a többit meg majd meglátjuk. Úgyhogy nézzük is. Játék, oktatóanyag, azt lehet, hogy végigvisszük inkább. És akkor utána meg egy új játékot kezdünk. Én azt hittem, hogy ez több játékos, de igen, több játékos is van. Jó, én azt hittem, hogy ez kapásból multi meg minden. Oké, na nézzük meg. Így néz ki. Game over, az van leírva a felsőjére. Szia Cuki! Szia! Hoppá kapsz. Nem! Ez nem kapsz. Ez nem kapszlopok volt, oké. Cuki, hanem ilyen vidáman köszöntél be. Mondd azt, hogy ilyen vidáman köszöntél be. Ezt amúgy izével kell irányítani, hogy VASD-vel. Én azt hittem, hogy ezt egérrel fogjuk irányítani. De oké. Csá, Sosi, csá. Oké, alapértem ez is VASD, igen. Igen, ez az egér, igen, nyom meg a C gombot a googoláshoz, oké. Shift gombot a sprinteléshez. Oké, ez csak a szokásos. A gamepad... Nincs is olyan. Hát akkor menjünk googolva. Ja, Elden Mester Szúz. Én végigvittem az Elden, de engem nem hívnak így, hogy Elden Mester. Én végigvittem az Elden Ringet, de engem nem hívnak így, hogy Elden Mester. Na nézzük. Jövünk be. De jó amúgy ez a izé. Ez a kis üzenet itt. Oké, felszerelés leltár, 1-es, 2-es slot. Hát itt van minden. Na várjál, és akkor hogy kattintok rá? Most komolyan egyesével... Ja, ez az én inventorim. Várjál? Húzás, menü. Oké, hát akkor át kell húzni. Akkor át kell húzni mindent. Na nézzük, oké. Átkutatjuk a dolgokat. Szia, Satucci. Hello. Egy bozót vágó. 4-esre rátette. Én már nyomom is a bozót vágót. Erre nem tudunk menni. Barkácsolás, nyom meg a tabot. Válasz ki a készítés menüt, minden elkészíthető tárgy, megmondja, hogy milyen erőforrásra van szükség. Ja, gondolom, hogy ezt a ruhát... Oké. Ó, ott egy táska. Hát hülye vagyok, hát a táskát nem vettem észre. El is vettem a táskát. Energiaital, vagy... Jó, az egy magyaró vagy, oké. Mondom, energiaital. Nem, kóla. Nem. Magyaró vagy, jó. Hűtőszekrény. Itt azért van... Várjál, ez a hátizsákom. Ez a hűtőszekrény. El kell olvasni, hogy mi hol van, mert össze-vissza pakolgatja itt a dolgokat. Oké, hűtőszekrény megnézzük ezt is. Meg lehet vajon állítani úgy ezt a játékot? Megáll. Jó, akkor meg lehet állítani, hogyha beszélgetünk. Azóta se vitra a lélek, hogy visszalépje. Figyelj, Szúz, ma pár boss lenyomunk. Margitig meg se állunk, az igazából nagyon gyorsan bekövetkezhet. Barkácsolás. Itt vannak, ezek jönnek elő. Kali. És a többit meg majd csináljuk. Mi az? A barkácsolt hátizsák, de hát van igazi hátizsákunk. És ilyen cuccokat kell felvenni. Felveszünk mindent. WC-ből lehet valamit venni? Gyűjtés. Üres üveg szükséges, ja, hogy a klotyóvízt is el lehet vinni ebben a játékban is. Mint... hát ebben... Úristen, hát nézzétek már meg. Na várjál, ezt meg elteszik a hátizsákba. Oké. Micsoda menő, tiszta szerkó. Szia Zolinka. Hello, Mizu. Hogy vagytok? Szerintem mindent elvittünk. Azt írja a gép, hogy lehűlés várható hétfőn. Mennyi lesz vajon? 33-38 helyet? A mi lakásunkban most 24 fok van. Reggel úgy kiszellőztettem, hogy csak 24 fok van. Oké. Zombit hallok.
Jó, én itt nem látok már semmit belül. Ezt nem tudom elizélni. Ezt el lehet. Blokkolva. Jó, ezt nem lehet betörni. Blokkolva. Minden blokkolva van. Na menjünk ki akkor. Ebéd után van éppen, meg vagyunk, itthon vagyok, betegszem, te is beteg vagy. Jobbulás neked is. Jobbulás neked is akkor. Na, azt írja, hogy arra lehet menni. Menjünk arra. Hát mi fázunk éjszaka, így bezárkóztunk. Na, tárva nyitva van amúgy este az ablak. Tárva nyitva van este az ablak. Ez elég sok zombi. Igen, közelati fegyverre való támadáshoz minden lendítés állóképességet fogyaszt, lendíthetsz, igen, kifogy az állóképesség, V betűt a rúgáshoz. Egy G betűt a kivégzéshez, gondolom, hogy a földön van a zombi. Na akkor. Oké. Jól láttam, hogy hogy mindjárt meghalunk. 6-os életem van. Nyomjunk egy tabot. Barkácsolás. Ez semmi. Inventár. Jó. Jó, gyorsabban megöltük. Ezt gyorsabban megöltük. Oké, ezt is megöltük. Mert ezek nem tudom, hogy miért voltak így. Ezeket nem lehet átkutatni? Ó, fegyver. Aha, első segélycsomag. Oké. Oké. És... hát oké. Az nagyon oké. Fegyver van. Posztapokalipszis. Egyből lőni kell, ugye tudjátok? Egyből lőni kell, mert főleg, hogyha a Survivor játéka is játszom, mert bármikor elveszítheted a felszerelésed. Na nézzük, mik vannak itt? Első segélycsomag. Hol is olyan gyors inventory? Itt. Gyors hely, 5-ös. Azt oda tesszük be. És... ilyen lassan csinálod? Jó, most gyógyítjuk magunkat. Te vagy olyan bolond, hogy bekapcsoltad a sütőt? Hát mondjuk igen, ez tényleg így van. Oké. Ott van egy húsos. Van egy húsos zombi, mindjárt megnézzük. Terepjáró. Ez sör, komolyan homályos cseppsör. Fájdalomcsillapító. Soha nem vennék, hogyha bejutna az apokalipszis, soha nem vennék be már alkoholt. Viszlát. Jó. Kis busz. Igen. Chips és rendőr mellény. Ez jó. Főleg, hogy állandóan készenlétbe kell lenni. Igen, én is így vagyok vele. Fa. Ó, hogy ja igen, ebben a játékban lehet építeni. Ez kicsit olyan, mint a... nem tudom, hogy mennyire vágjátok, de ez egy kicsit olyan, mint a... Daisy. És ez a játék, és lehet építeni is. Bár nem tudom, hogy a Easy-ben lehet-e. A Project Zomboidban. Ebben Nevron például nagy tapasztalt ember. Vedd már fel! De egy kicsit nehézkes ez az irányítás. Piszkos víz, legalább azt vedd fel. Ja, mondjuk a kaja és a pia szintünk nagyon rosszul áll, várjatok. Fájdalomcsillapító, a chipset megeszem.
Megpróbálom enni. Gyors helyre teszik akkor. 5-ös. Edd meg a chipset. Úgy, ni. Ez lesz az ebédem. Egyiket se ismered? Mi játszottuk amúgy már mindkettővel. Hűha. A chipset nem lett nagyon durva. A chipset zúzzuk le egy magyaróvajjal. Magyaróvajjas ujjacskák chipszel. Az a kedvencünk, nem? Oké, a magyaróvaj sokkal táplálóbb. Tonhal konzerv meghagyjuk ínségesebb időre. Friss vízes palack. Az jól hangzik. Megesszük. Nem ismerem Zolinka. Nem ismerem. Az is új fajta játék. Az üveg legalább megmaradt üresen. És ezekkel meg tudunk majd építkezni. Na nézzük. Úgy érzem, hogy itt tudunk majd. Na várjál. Mik vannak itt? Barkácsolás. Impro ökölvas. Az nem tudom mi. Kés. A barkácsolt láncsa, kalapács, meg ilyenek. Nem figyeltem. Mondta a játék, hogy mit kéne csinálnunk? Én a zombi gyilokban voltam benne, de durván. Ó, ott egy balta. Veszem is fel. Benzin! Kocsi úristen, ezt mindent meg kell szerelni. Ez konkrétan egy kocsi, amit meg kell szerelni. Jó. Javítókészlet. Igen, ebben lehet kocsikázni ebben a játékban. És ez hogy van? Ez hogy működik? Tele van a kezem. Jó. Oké. Miket tudunk csinálni? Miket tudunk csinálni itt? Hogy kell a... Várjál. Hogy kell a izét csinálni itt az autókat? Mindjárt rájövünk. Mindjárt rájövünk. Csak a barkácsolás az nincs meg még nekem nagyon. Az összes üzemanyagot elvisszük. Aha. Küldetések. Vizsgáld meg a rádiótornyot, nézzek, hogy mit tetsz a javításáért. Javítsuk meg a rádiótornyot. Jó, akkor még menjünk vissza. Menjünk vissza. Úgyse jön vissza zombi. Megtanuljuk legalább, hogy kell csinálni. Helyeselni nem kéne? Jaj, bocsánat, Cuki. Bocsánat. Én azt hittem, hogy annak örülsz, hogyha ilyen egyetértő vagyok veled. Azt hittem, hogy annak örülsz a legjobban, hogyha én veled a legegyetértőbb vagyok. De hát bocsánat, akkor sosincs igazad, Cuki, hát hogy lehetne igazad? Most ez a rádiótorony? Vagy az a rádiótorony? Hát ugyanez, csak TPS, FPS, még early, valami 5 euró. Ez a játék is egy csomó ideig early, és most nem tudom, hogy 1.1-es már, vagy még early, de nem volt rossz. Pontokat mind nem kaptunk. Küldetések. A rádiótorony. A világküldetés, sikertelen küldetés. Aha. Barkácsoljunk, miket tudunk? Szöges fafegyver. Igen, barkácsolt így. Amúgy az nem lenne rossz. Hát ezeket úgyse tudjuk megcsinálni, úgyhogy szerintem nem is kellett visszaírni. Jó, hogy megcsináljuk ezt az oktatóküldetést, mert már el vagyok veszve, pedig csak egy tutoriálban vagyunk, ahol egy egyenes úton kéne végig menni. De... Megoldjuk. Tedd vissza. Fegyvertelen vagy. Oké. És akkor ide lehet tenni majd dolgokat. Egy benzinkannát ide teszek kapásból. Oké. Aha. Üzemanyag pumpa. Az amúgy jó állapotban van, nem? 87%-a szerintem jó. 68, 58, 74, 52. Cseréljük ki, ez egy 100-as, oké. A többit ezt majd feltesszük.
Ö... Most javít. Most javít ez a kocsi. Oké. Akkumulátor. Nesze. Mi? Ventilátor C. XC. Magyarul. Oké. Ezeket meg... Ez mi? Indító motor. És az hova kell? Ja, hogy az ott van, a 66-os. Többet nem tudunk javítani ezen a kocsin, ez ilyen állapotban van. Öngyújtó. Mikor lett nekem öngyújtóm? Nincs túl jó állapotban ez a kocsi. Na nézzük. Ezt felvehetem. Ajjajjajjajjaj. Ajjajjajjajjaj. Már is jobban néz ki ez a kocsi. Oké. Nem vihetünk túl sok cuccot, úgyhogy ezeket ide dobjuk. Ezeket ide dobjuk. Mondjuk egy benzin fog kell lenni tuti. De a többi ilyen kocsi alkatrészt azt ide dobom. Így. És hol kell ezt töltögetni ezt a kocsit? Hol kell töltögetni a benyót? Nem hiszem, hogy üzemanyag. Várjál. Nem. Nem. Erre rájövünk, ez sokkal gyorsabban fog menni. Ó, ott is van egy. Véletlenül kidobtuk az üzemanyagot, se baj. Se baj, se baj. Van másik. Ezért van 2 üzemanyagunk. Oké. És akkor nézzük. Hogyha körbe járom, nem itt hátul kéne lennie egy izének, egy tanknak? Vagy a másik oldalt kéne lennie? Ott is van. És akkor megtöltjük a kocsit. Szeretem amúgy az ilyen kis aprólikos Survivor játékokat, az ilyen, főleg az ilyen zombis témában. Jó, egy megvan. Azt kihalászom. Jó, akkor beszállunk, egy kicsit arrébb állunk, aztán megszereltem egy kocsit életemben. Bár ez játékbeli. De attól még megszereltem. Na, és akkor én ezt betöltöm ezt is. Oké. Az összes benga mehet is. Ezeket a zombis játékokat skippeled. Pedig szerintem amúgy ezek a legjobbak. Ezek a legjobbak, főleg itt társasággal is. Csak az elején mindig van egy ilyen tanulási folyamat ennek a játéknak, és mikor már sokat tudsz, mint hogy az Arkról is így van, akkor már rohadt jó ez a játék. Akkor már rohadt jó. Na! Hopp! Játékon belül kéziképp rövid áttekintést nyújt. Aha. Ennyi? Ennyi volt? Jó. Az oktatóanyagon túl vagyunk. Valószínűleg nem lesz ilyen felszerelt a karakterünk. Szakma kiválasztása munkanélküli. Jó, kifújom az orra. Nem volt hosszú az oktatóanyag. Mit nem mondjak? Munkanélküli szerelő, jól bánsz a szakma eszközeivel, járműveket csúcsformában tartsuk. Junior biodízel kutató, biokémiai kutatási élvonalában voltál, különös hangsúlyt fektetve a üzemanyagokra. Mentőtechnikus, tanonc fegyverkovács, amatőr boxoló, gazda, élelmezési dolgozó, vasárnapi horgász, autókereskedő, szabadban élő, munkanélküli. Mivel nincs valósi képességed, motiváció, hogy megtartsd az állást, túlélésért folytatott harcot, hasznos képességek vagy előnyök nélkül kezded, amelyek segítenének az úton. Biztos, hogy nem leszek munkanélküli. Akkor már leszek inkább boxoló, ugye? Az. Amatőr boxoló. Így. Oké. Túlélés. Forgatók. Legyen a túlélés. Végleges halál. Halálugrás, fertőzés, törlése halálkor, PvP, légicsomag, fegyvertörés. Ó, jó sok mindent be lehet állítani a pályán. Kutyatárs, spawn helyek. Kutyatárs, ez nagyon jó. Mentés neve. Streamings.
Folytatás. Na nézzük. És úgy nem 7 Days, ha már kijött az update. A lurkiten lehetett igényelni kulcsot ez a játékhoz, és érdekelt. A 7 Days-en már játszottunk amúgy, meg most egy csomóan 7 Days-eznek. Majd lehet, hogy egyszer nekiülök én is 7 Days-ezni, de most árkozunk amúgy, az Ragnarökkel játszunk, meg a Grounded 2 lesz a hónap végén. Nem akarok még egy Survivor behozni, mert ezekkel így se fogjuk befejezni ezeket a játékokat. Bár a Grounded-ot szerintem befogjuk, de az Ark az szerintem még streamben sose fejeztem be egy Ark pályát. Sose vittem végig, úgyhogy nem akarok még egyet beletenni. Kezdő, belföldi, partmenti, igen, nyugati, úristen városban lévő, elhagyatott kereskedőállomás. Jó, legyen a kezdő. Legyen a kezdő. Oké. Hát, na nézzük. És itt sok zombi van? Vagy gondolom googolni jó ebben a játékban. Hopp, egy kő. Azzal már megdobhatok valakit, ugye? Úristen, ez csak egy roncs. Ez csak egy... Úristen, hát ott az egy faji. Egy fanyíl. Ó, ez meg a kezdő hátizsák. Oké. Na nézzük. Szerszámos láda. Nincs benne semmi. Ezek vannak nálam. Dehogy nem, Alt F4-el befejezted már. Nem, az nem befejezés. Az nem befejezés a játékban. Jól néz ki ez a játék. Nekem tetszik az ilyen, kicsit ilyen izometri, terepasztal kinézetű játék. Még nem kezdtél el, pedig az Ark az egyik legjobb fegyver. Amúgy szerintetek feltöltötte? Nem tehető zsebbe. Oké. Most még furcsa, hogy vagy nem látom a nyilat az i-ban, vagy kéne egy valami, amit ki kéne próbálnunk. Én hallottam valami zombi hangot. De nem itt. De nem itt! Az egy kocsi aksi, az nekünk nem fog kelleni, gondolom én. Ruha? Semmi. Hát a tutoriál jól osztogatta a cuccokat, gondolom itt nem fogjuk olyan jól kapni. Kerti szék, az ott mi? Az nem egy macska kaja? Vagy az egy büdös hamuzó? Az egy büdös hamuzó. Ó, kék kendő. Felveszem így. Szárított marha. Állott szárított marha, fontos hozzátenni, az nem rossz. Szia Peti, köszönöm szépen a követést. Követést? A resubot. Köszönöm szépen a resubot. És amúgy Noéminek is akarom mondani, hogy a hónapban, és a jövő hónapban is keretfejlesztést lehet választani, vagy mesélő keretfejlesztést. A mesélő keretfejlesztésünket 2 nappal ezelőtt rajzoltam meg, és az mindjárt mondom nektek, az egy napszemüveg, egy lángoló napszemüveg a koponyára. Én azt választanám. Ott egy... Ja nem, azt hittem, hogy az egy kút. Mondom, ott egy kút, vagy valami. Megint egy jó kis zombis téma, megnézzük ezt a játékot. Megnézzük. Jól néz ki, ja, szerintem is jól néz ki, meg... Érdekesnek tűnik a játék. Felveszek pár követ, de nem viszek túl sokat, mert minek... Tudjátok, ez az a lootos játék, ez csontváz. Gomba, hát ha be kell gombáznunk. Ez az a játék, ahol nem vihetsz nagyon sok mindent magaddal, mert utána meg nehéz leszel. Na, a csirkeolban van valami? Ó, tojás, friss nyers tojás. Oké. Oké. Jók vagyunk. Na nézzük. Kis busz. Nincs benne semmi. Ott szerszámokat látok. Barkácsbalta. Szöges fafegyver. Szerszámos ládában semmi. Hűtőte, jégláda.
Likör, oké. Kóla. Jó. Benzin. Lehet, hogy amúgy kéne egy ízét csinálnunk. Az gyufa? A leltárunk tele van. Hogy állunk kajaügyileg? Hogy állunk kajaügyileg? A gyufát elviszem, mert az olyan fontosnak tűnik. Ó. Kék nadrág, 51%, az enyém meg 30. Leveszem, kicserélem. Oké. Gatyát cseréltem. Van itt 2 szekrény. Chips. Várjatok. A nyers tojást megeszem. A nyers tojás még szerintem nem romlott. Szerintem azért nem romlott. Kis csavarkulcs. Ebben ez van. Ebben. Hűtőkompresszor. Kénes sav. Jó. Hát kell keresnünk egy nagyobb hátizsákot. Mert ez semmire se jó, ami most van. Mindjárt körbe megyünk. Amúgy... menjünk már egy kicsit. Ez a kocsi, ez jó állapotban van? Ez működik. Ott volt egy zombi. Hajj már meg! Mi lesz velem? Végre! Ez egy túlélő, ez nem is zombi. Tedd ki az összeset. Tedd ki az összeset. Megöltünk valakit. Halott test. Na nézzük. Bozótvágókés. Jó lesz. Kutya konzerv. Jó lesz. Ez a nyíl, ez nagyon jó. Tudom, hogy azt mondtam, hogy nem piálok, de most berugok. Most ezt megisszuk. Milyen fehér a bőrünk már. Egy kicsit homályosabban látunk. Remélem nem száradunk ki tőle. Hova tegyem én ezt? Oké, akkor így. Így, jó. Hát homályosabb lett, úristen. Hát gyanús volt, amikor elővette a viperát, vagy kést, vagy mi. Nem láttam hirtelen, hogy viperát vagy kést vett elő, de azt láttam, hogy fut felénk. Meddig tart a berúgás amúgy? De komolyan. Meddig tart? Egy kicsit jöhetnénk meg kifele ebből. Megpróbálunk addig a kocsiba babrálni. Oké, üzemanyag szivattyú, akkumulátor. Akkumulátort azt találtunk. Hű, ez a kerék, ez nagyon ramaty állapotban van. Jó. Este van. Basszus. Én akkor ebbe pakolok dolgokat. Egyelőre. A lőszert például beleteszem, meg ezt is. És akkor ide jövünk vissza. Vajon este jönnek-e zombik, vagy nem? És ezeket szét lehet szedni? Nem, ezeket gondolom csak szét lehet kapni a kocsival. Na nézzük. Akkor. Hol találtunk dolgokat? Chips. Kiskulcs. Hűtőkompresszor. Kénsav. Kénsavot szerintetek mire fogunk használni ebben a játékban? Számos lára. Oké. Én abban a kék kocsiba beleteszek mindent. Aztán jön egy túlélő és elviszi a kocsimat. Nem, mi ez? Hűtőkompresszor. Hova? Hova kell tenni a hűtőkompresszort?
Ezzel folyamatosan azt érzem, mint hogyha valaki figyel engem. Nem minden kocsiba kell hűtőkompresszor? Valaki segíthetne. Üzemanyag, azt betöltöm. Oké. Elég sokan figyelünk, látom. Kis csavar kulcs bedobom. Hűtőkompresszor bedobom, nem tudom, hogy mi az. És a chipset is bedobom ide. Sőt a kénsavat is, azt úgyse viszem magammal. A aksit azt valahol arra láttam, visszamegyek érte. Nézzük csak meg. Jaj, a kő. Jó, a halottásnél nincs már semmi. Visszamegyünk. Valamelyik, valahol itt, azt hiszem itt. Akkumulátor. És ez a szivattyú kellene, ami nagyon nem tudom, hogy micsoda. Ó, várjál, ez egy szerszámos láda? Csak egy dísz. Úristen, ez az árban itt... Aha, nagyon sok rész van abban. Jó, az aksit visszaviszem. Ja, nem szabad nagyon sokat futni nem szabad nagyon sokat futni, mert utána meg végünk lesz. Telepakolom kővel a kocsit, hogy még nehezebben induljon. Így. És akkor... Nem? Aksi. 62%, ez nem rossz. Indítómotor, üzemanyag szivattyú, az kellene. De mi ez az üzemanyag szivattyú? Hogy nézhet ki? Jó, menjünk be ide. Hát ez zárva van. Ezek ablakok. Azt nem... A csirke. Tak! Hova futsz? Mindegy. Itt már voltunk. Nem látok semmit. Hú, várjátok, itt van valami kaja ebben a zsákban? Nincs. Ott van egy Adidas hátizsák. Adidas hátizsák, hát ezt nézzétek meg. Jó. Ez már is jobb. Már is jobb. Hát mennyi minden elfér már nálunk. Piros bogyó. Kék tüske. Add ide Adidas, az. A csirkének a csirkének lőttek, azt látom, hogy ő elfutott. Jó. Akkor szépen lopakodó üzemmódban bemegyünk. Van itt valaki? Nincs. Oké. Ki lehet nyitni? Jó, kinyitottam. Legyen menekülő útunk. Kuka. Egy palack. Tárított marha. Szekrényben semmi. Kesúdió, az a kedvencem. Mostanában egész sok kesúdiót szoktam enni. Van egy sima Tesco-s márkája, egy Tesco-s kesúdió, és imádom. Imádom. Állott kekszek, a kedvencem. Állott kekszek. Jó. Mint hogyha hallanék valamit, de nem vagyok benne biztos. Hát ez még durvább. Ez még durvább, mint az Adidas táska. Ó, pedig jó volt az Adidas táska.
Nem lehet egy gombnyomással mindent így át kell húzogatni komolyan. Még a kesudíjót is. Friss piros bogyók. Mondom, a piros bogyókat fogjuk mindjárt megenni. Eszek. Igazi gurmin vacsorája lesz a karakterednek. Igen, kis piros bogyó, kis kesudíjó, kis ez meg az. Fehér póló 55%. Jó. Azon van egy agy. A zombiknak figyelemfelhívó. Ez. Egy podgyász. Elteszem a rucit. Egy számítógép. Mit lehet benne találni? Lőszer. Nektek is van a lábatoknál lőszer a gépnél. Na, szárító. Ó, jól néz ki ez az egyetemi cseki, de hát nagyon szarállapotban van. De elteszem. A ronynak jó lesz mindenképp. Mosógép, semmi. 2 mosógép van egymás mellett. Ez aztán luxi. A javából. A WC víz. Van üres üvegem, nem? Ez üres üveg. Így. Oké. Elviszem a WC vizet. Nem tudom, hogy mire fogom használni. Valakinek odaadjuk, vagy hogyha valaki kér, vagy ilyesmi, akkor majd adunk neki WC vizet. Valami ilyesmire gondolok. Jól ment itt valakinek? Ja, dupla mosás. Az egyikben a gatyát, a másikban meg a zoknit mossa. Na, másszunk felfele. Én nem látok senkit. Gardrób. Úristen, milyen rózsaszín? Az egy kő. Toy Dolls Head. Mármint a zenekar. Na nézzük. Itt nem látok semmit. Most, hogy mondod, nincs, mert elfagyott. Kell megint rendelni. Ejjjjjjjjjjj. Üdőszobai szekrény. Tű. Az mondjuk nem rossz. WC víz. Nincs több palackom. Aha. Jó. Van-e valami zombi? Hál' Isten, eddig nem volt. De hát a kezdő részen vagyunk amúgy. Jó. Egy csomó rongyot viszünk magunkkal. Ó, ide a stukkát. Ide a stukkát. 3-as. 8 golyó. Az 8 zombi, nem? Oké. Feltöltöttem, és az így is megvan. Kölgés csillapító Noéminek. WC víz valakinek. Na. Feketeink. Ez az. Ilyenben kezdtük amúgy, csak mondom. Ilyenben kezdtük. Jó. És itt ennyi volt. Kilútoltuk ezt a házat, nem volt zombi. Az mondjuk szerencse, vagy mák. Na, az jöhet is, a Dex köhögés csillapító. Hát igen, az már jöhet is. Oké. Nem tudom amúgy, hogy ez a map mennyire olyan, vagy ez a játék inkább. Esik az eső. Akkor nem megyünk ki. Nem megyünk ki, gondolom számít. Most már bezárhat. Olyan bejött a kakas? Nem hiszem. Szóval nem tudom, hogy ez a játék mennyire olyan, hogy mondjuk a zombik azok így mászkálnak-e a pályán, vagy egy helyen vannak, vagy egy kis kört járnak, de hogy például emlékszem a DayZ-ben is, hogy kinyitottuk az ajtót, aztán bezártuk, mert jött valami, és akkor megölt, hogyha nyitva maradt véletlenül. Közben meg az ilyen zombis játékokban azt tanultam, hogyha bemész, akkor nyitva hagyod a menekülő
részt is magadnak. Na, esik még? De miért indítod el a kocsit? Jó. Én beszálltam, hogy lássuk, hogy esik-e, és akkor mikor áll el az eső. Ott a tengerpart amúgy. Ott egy kamion. Komolyan, kamion. Jó, itt mindjárt kimegyünk az útra, aztán megnézzük, hogy mik vannak. De akkor most hát azt is tudjuk a játékban, nem csak zombik vannak, hanem más túlélők is. Úgyhogy érdemes gyorsan kinyírni őket is, mert náluk sokkal jobb loot van. Ide látom, hogy abban a kis csónakban ott egy üveg víz. Azért értem megyünk. Nem akarom a kocsit túráztatni amúgy, mert egy kerekre ki is van durranva, úgyhogy ezt azért megtartom még. Csak kicsit várunk, hogy az eső elálljon és kész is. Jó nagy monitorod van akkor? Hát úgy akkora, mint a kis webkamera keretem. Körülbelül. De te nem látod? Ott van, ott a kis hajó és egy kis fehér pont van messziről. Jó. Jó. Fázik. Úgyhogy nem mászunk ki. Van ott valami. Hát szerintem az egy üvegvíz. Szerintem az ott egy üvegvíz. Ennyit így már látok, látod? Én meg beblöffölöm, hogy mi van ott. Úgyhogy nem a monitorom nagy, hanem a pof... Lehet, hogy csak a pofám nagy, nem a monitorom. Na mindjárt megyünk. Álljon már el ez a hülye eső. Nem lehet barkácsolni a kocsiban? Komolyan? Miért nem? Na jó. Szállunk. És akkor barkácsolunk itt. Nyílat kéne még barkácsolni. Barkács nyíl. Kő kell hozzá. Rostok meg fa. Ezt gondolom amúgy a macsitával lehet kaparászni. 70-60, az almát megeszem. Az almát megeszem. Energiaital nem kell. Hát mi mehet? Na? Komolyan? De mikor áll el az eső? Az a baj, hogy biztos vagyok benne, hogy ebben a játékban is van olyan, mivel ott a kis hőmérőjel, hogy ha én most elkezdek így rohangálni az esőben, akkor megfázik a karakter, majd vehetjük be a Noémi és köhögés csillapítót, meg a ruhákat lehet majd utána szárítani, meg minden szírszar, úgyhogy inkább megvárjuk az eső végét. Aztán a többit meg meglátjuk. Jó. Nézek hátrafelé, hogy mik vannak itt. De az összes házban voltunk, én azt láttam, hogy voltunk amúgy az összes házban. Úgyhogy mehetünk tovább. Azt a csirkét amúgy jó lenne elkapni. Azt a csirkét még valószínűleg jó lenne elkapni, de még úgyis itt fogunk körözni, meg nézzük, hogy mi van a parton, meg ilyesmi. Biztos lehet horgászni is ebben a játékban amúgy, miért ne lehetne. Egy túlélő játékban minimum kell tudni horgászni. A többit meglátjuk. Hát nem akar elállni az eső. Ha nem akar elállni, legalább egy esőkabátunk lehetne. Fehér kapucis pulóver. Egyetemi Jackie. Szürke cipzáras Jackie. Ezek nem jók. Ezek nem jók nekünk. Kapucnis pulóver. Ja, így is lehet. Fejre is lehet tenni a kendőt, meg arcra is. Jó, megnéztem, a kocsi amúgy nem indul el. Még kell az a valamilyen
pompa, vagy mi a fene. Hát pekhünk van, mert itt végig esik. Magyarországon nem esett idén ennyit, mint ebben a játékban most. Ti látjátok a csirkét? Legalább azt lelövöm. Visszajövök. Jó, majd cserélünk ruhát. Én nem várok. Nem várom, majd cserélünk ruhát. Postoláda. Nincs benne semmi. Kocsi. Gomba. Jó vagyok, ott a víz. Mondtam én, hogy víz. Láttam. Fájdalomcsillapító mellette. Vedd már ki. Kicsit nehéz a mozgás amúgy ebben a játékban. Így. Így lehet távolabbra figyelni. Van itt egy csomó csontváz, de ezekben nincsen semmi. Ezekben nincsen semmi. Nézzük meg a kamiont. Kamiont nem lehet lootolni. Ott van egy kocsi. Óra, meg a többi. Jó, visszaviszem a kocsiba cuccaimat. Visszaviszem a cuccaimat. Na nézzük. Így. Egy babafej. A babafejen nem tudom, hogy mit lehet kezdeni, de oké. A fegyvert azt meghagyom, azt lehet, nem. Azt hittem, hogy lehet stackelni itt a dolgokat. Írja, hogy vizes, hogy valami. Lehet, hogy a minősége romlik a ruhának így gyorsabban. Úgy akarját, azt szerintem meghagyom későbbre. Ezt így felveszem. Ja. És szétnézünk itt. Elkeresünk a kocsihoz egy valamilyen alkatrészt, amiről már rég elfelejtettem, hogy mi. De hogyha meglátom, akkor tudni fogom. Ha meglátom, tudni fogom. Autószerelői vénem, majd bekapcsol akkor. Ott egy kocsi.
üres. Na, akkor menjünk tovább. Kettő zombi. 3, 4. Hűha. Ó, headshot. Tökéletes, tökéletes. Fordulj rá, vegyed fel a nyilat. Egy eltört? Egy eltört, vagy mellé lőttem. Hűha, na... Egyből. Egyből. Hányan vagytok még? Őt is egyből? Mozog még? Mozog. Hova mész? Elrepült! Jó, jó. Ez a játék sem mentes a bugoktól. Postás furgon, elektronika, meg zárfeltörő. A postás kocsiban pont ez szokott lenni. Az itt mi? Ó, a nyilam. Pompás puska. Jó, és itt is van egy valami. Abban semmi. Jó. Na ezt vegyük csak fel. 2-es. Tölts tele. Micsoda? Azt hittem, hogy az vadászpuskához kell. Ez meg a magnumhoz. Ó, hát ez semmi se jó. Végre elállt az eső. Fázunk amúgy. Csak mondom, hogy fázunk. Mérőszalag. Ott egy nyíl. Felveszem. És ebben már nincsen semmi. Na nézzük már meg akkor azt. Várjál, 5-ös. Vagy ezt megettem. Meg az energiaitalt is megiszom. Aha. Ez felnyomja az innivalót, ugye? Fel. És végtelen staminát is ad az energiaital. Oké. Azt tetszik. Azt tetszik. Azt akartam, hogy ez... Hogy lehet itt rostokat gyűjteni? Hogy lehet itt rostokat gyűjteni? Azt hittem, hogy a fához oda megyek. Aztán kaparászom. Ó, de hülye vagy, Gergő. Előttél egyet. Blokkolva van az ütés. Az mi? Nem látok semmit. Szóval barkácsolás, ez kellene nekem. Horgászbot helyett rostok kellenek, meg fa. Lándzsa. És az mi? Barkácsolt balta. Legyen akkor ez.
Nézzük. Vágjuk. Ilyen sokáig? Aha, ebben már rönk is van. Botok. Nem, rönk nem kell, ez nem a forest. Ha. Jó. Jó. Jó sok fát vettünk fel, szerintem. Oké. És akkor kellenek még nekem rostok, ami azt mondanám, hogy lehet, hogy egy bokrot szét kell szedni, és akkor abban lesz. Előbb, mint hogyha láttam volna a bokrot. Ott a csirke? Hol van? Ott. Hoppári. Hát ez megvan. Ez a csirke megvan egyből. Szia Maci, szia Szakszó. Együtt voltatok valamerre? Pont egyszerre jöttetek. Adjad ide a húsít. Más van a csirkében? Nincs. És ott a nyíl. Ott van egy sátorka. Itt egy tasi. Szürke hátizsák. Egy kis lőszer. Doboz gyufa. Az mondjuk nem rossz. És ennyi. Jó. Mi a helyzet? Kapott a főni dínó ásatás játékot, kiszedtük a dínó csontokat és lett nagy dínója. Ó, olyat én is láttam. Olyat én is láttam már. Biztos jó játék. Mindentől távol vagyunk amúgy. Mindentől távol vagyunk. És akkor itt öldököltünk előbb. Jó. Valami ilyesmire gondoltam, hogy itt lehet szerintem a bokrot kiszedni. Kíváncsi vagyok, hogy a ízét... Ja, erre. Hé, ez kalapács. Ez ugye kalapács, ugye? Igen, barkácsolt kalapács. Ez kell nekem. Csali. Botok. Rostok. Jó. Rájött Gergő. Rostok. Ebből lesz íjunk. Ebből meg lesz az íj. Mountain bike. Oké, meg vagyunk. Na nézzük. Barkácsoljunk még nyilat. És még rost kelleni fog nekünk. Ez az íj, ez nagyon jó amúgy. Legalábbis most így az elején. Úgyhogy ezt mindenképp felvesszük. Oké. És nézzük is. Élvezte?
Hát gondoltam, hogy élvezte. Na nézzük, markácsolni tudunk-e tűzrakóhelyet? Kutya ledeltál. Azt lehetne barkácsolni. Gondolom, akkor azt úgy kell megenni, hogy ezt barkácsolni kell. Kőkés, barkácsolt hátizsák, barkácsolt azt is tudunk barkácsolni mindenből, úgyhogy akkor okék vagyunk. Kőkés láncsa, fegyver, barkácsolt fákja, molotov, rostot tudunk barkácsolni. Ja, boltból lehet rostot barkácsolni. Jó, ezt így megértem. Szögbomba, varrókészlet, cérna. Képességek. Még nem kaptunk képességpontot amúgy. Statisztika. Ölj meg 50 zéket. Ja, zét. Aha. Jó, rádiótornyot kell megvizsgálnunk amúgy. Hogy áll a kaja? Hát... Azt a húsit meg kéne ennünk. Csak nem tudom, hogy hol lehetne tüzet gyújtani. Vagy rakni. Jó. Vissza az barkácsoljunk még. Nyilat. Oké. És akkor menjünk tovább. Menjünk tovább egy kicsit, aztán majd nyomjuk. Jó, itt voltunk akkor, és akkor itt minden is elpusztult. Megnéztük ezt? Megnéztük, ugye ebben volt a Shotty. Aha, ebben volt a Shotty a kis buszban. Na nézzük. Amúgy nem rossz ez a játék. Nem rossz, kifejezetten élvezem, de csak már sikeres vagyok most még. Oké. Szia Alex. Hello. Ott a zombi. Headshot. Nézzük. Látunk-e még zombit? Én nem. Mi történik? Tönkrement ruhái vannak. Kipróbáljuk ezt a játékot. Régen játszottam már vele, a demójával, akkor így annyira sok mindent nem tudtunk kipróbálni, de így elment. És most azt hiszem most már 1.0-ás. Ebben nem vagyok biztos. Na. Mi lenne? Határul. Úristen, hát indul a western. Edzőcipő. Hát ez sokkal jobb ez a kabát, de elviszik a pulcsit is. A hűtőládában nincsen semmi. Jó. Ott egy zombi. Észrevett. Hova fut? Már sehova. Oké. Íhá! Na meg vagyunk. Meg vagyunk. Menjünk tovább. Van-e benne valami? Még azt hiszem, hogy van-e a környékünkön valami. Ott van egy zombi. Nincs képesség feloldva. Ezt a kocsit nem nyithatom ki, úgy látom. Oké. Nem olyan könnyű lőni. Nem is olyan nehéz. Úgy mindkettő egyszerre. Ott is van valaki. Erre jobb ruháink vannak. Kicsi sprint. Állj már meg!
Jó, megállt. Megállt. Szóval, piros, fekete csíkos felső. Kell lőszert gyártanunk majd mindjárt. De nem látok semmit. Hát ez kell nekünk. Nem akartam beszállni. Kidobom. Kis piros pulcsimat. Ez amúgy jó állapotban van. 77 a cipő, 30 a fekete. Elveszem akkor ezt a rózsaszínt. Ó, mondjuk a kerekeket is el kéne vinni. Ó. Mit hagyjak itt? Itt hagyom a mérőszalagot. A pisztolyt elviszem. És akkor megcsináljuk a kocsit, és jövünk erre a kocsival. Most visszarohanok, megszerelem a kocsit. Mondtam, hogyha meglátom, akkor tudom, hogy mit kell beleszerelni. És csinálunk még ilyet. Nem, nyilat. Mindig keverem gyorsan, ha nagyon gyorsan akarom mondani. Kicsit felboostoljuk magunkat, mert kezdünk éhezni, szomjazni. Ő kell nekünk, meg amúgy majd fa is, meg ilyenek is. Ha fejlövést adunk, akkor egyből eltörnek a nyílak amúgy. Azt vettem észre. Ja. A izébe, a túlélő csávóba, akit megöltünk, abban mennyi így kellett az nyíl. Az eszméletlen. Van pisztolyunk, abban van 8 lőszer, azt nézem. A pumpás sotiban még mindig nem találtunk semmit. Bár van vadászpuska lőszerünk, azt tudom. Hol az így? Az meg mi? Barkácsolt nyíl? Nyíl. És az íjat hova tette? Jó ember, hova lett az íjad? Eltört. Meg lehet. Kell rost hozzá. Oké. Ezt megcsináltuk. Van egy plusz egy... Ami ez a plusz egy, az képes? Jó, képességponton van. Jó. Kevesebb állóképességet használ sprinteléskor. Felold egy zsebhelysort. Így, hogy ezt így kell. Zárfeltörő. Zárfeltörő, jó lesz, a sprinter jobb lesz. Oké. Akkor egy képességet el is osztottam. Ilyen cowboyosan tolod, ugye? Ugye? Ez itt a vadnyugat. Ez itt a vadnyugat. Barkácsoljunk még nyilat. Nem tudok. Akkor menjünk visszafele. És reménykedünk, hogy tényleg nem jön oda semmi. Ez eddig itt volt? Mindegy, megeszem. Megeszik a mogyoróvajat. Vajával 100-on vagyunk.
Zsebóra, hova tegyem? Ó, a magyaróvajas üveg is üres. Az mondjuk nem rossz. Nem látok senkit, meg szerintem ti se láttok semmit. De az vigasztaljon mindenkit, hogy én se látok. Van amúgy valami map ezen? Igen, van map. Jézusom, az jó nagy ez a map amúgy. És erre volt a kocsi. Ha jól emlékszem. Ott a kocsi. Na, ezt nézzétek. Bam! Ezt kidobom. Oké. Azt kidobom. Jó. Van egy kocsim. Van egy kocsim. Most már csak inni kellene. Volt egy kóla nálunk, ugye? Aha, azt mindjárt betesszük így izébe. És megnézem, hogy tudok ilyen rongyokat hasogatni ezekből a ruhákból, mert nagyon sok ruhánk van amúgy. Itt a lőszereket egységesítjük, hogy egybe tesszük be. Meg ezt is beteszem, meg ezt is. Esküszöm, hallottam valamit. Szia zsombáj! Mindenki gangszer, amíg nem jönnek a zombik. Hát eddig tök jól ment, eddig tök jól ment. Utazó csomag. Oké. Átmenjünk ahhoz a kocsihoz, és annak kiszedünk mindent. Vízúban zsombály, hogy vagy? Apa kocsit hajt. Apa nagyon óvatosan hajtja a kocsit. Apa nagyon óvatosan hajtja a kocsit, mert ő rakta ezt össze. Itt a fajíjam amúgy. Szóval eldobtam az út közepén. Csak mondom. Jó, azt bedobjuk oda. Nem tudom, hogy ez a vadgomba jó enni, talán jobb főzni vele. Jó, akkor azt vihetjük magunkkal. Ja, a kólát megiszom. Megisztük a kólát. Mikor lesz már nappal? Apa óvatos sofőrje vagyok. Apa félő, aggodalmas agya vagyok. Jó. És akkor ez kell nekem. Meg ez. Meg ez. Nézzük meg, hogy tudunk-e barkácsolni ruhát. Tudunk rongyokat barkácsolni. Jó. Egy ilyet tudtunk. És rostokból tudnánk még barkácsolni. Még rostokból lehetne barkácsolni, de az nem kell nekünk. Annyira megsütném azt a csirkét ott a zsebemben, de azt még nem tudom. Azt még nem tudom. Na, akkor ezt a pulcsit bedobom. Ezt a babafejet nem tudom, hogy minek viszem. Hogy ezt a backpackre tudom akasztani a babafejet. Azt nem tudom eldönteni. Ezt nem tudom eldönteni. Nézzük meg, hogy miket tudunk barkácsolni. Csalit tudunk, hogy legyen halacskánk. Tüskés ütőt. Jó. Igazából az a lényeg, hogy a palackra hangtól... kell nekünk a ragasztó. Várjál, nem volt a kocsiban? Igen, ponyva, chips, ilyenek. Egy chipset szerintem megeszünk, hogy legyen több helyünk. A gatyút bedobom oda.
Barkácsolt nyíl. És ki kell vágnunk még egy fát. Csak az kéne, hogy nappal legyen. Az kéne, hogy nappal legyen. Most mi van? Ja, ez burgonya vetőmag. Egy nap át. Ja, ez volt még az első napunk. Jó. Ez volt még az első napunk. Én azt hittem, hogy már vagy a harmadik napnál tartunk. De oké. Üzemanyag. Teljesen rosszul el. Itt ugye el tudunk menni, ugye? Ugye? Jó. Akkor visszamegyek. Hát ebben a izében nem nagyon, nem, biztos van fákja is a játékban, de nem nagyon tudok. Vagy a T. Ó. Mindig szépen. Né. Hogy van ez? Ja, így. A Space-szel meg kell állítani a kocsit. Csak így nézem, hogy mondom, folyamatosan baszózok ezzel. Hallottalak? Hallottalak, te rohadék! Ja. Ez így a semmiből jött. Ez így a semmiből jött. Oké, meg vagyunk. Úgy zúg a kis autó, mint hogyha meg lenne rakodva 18 láda almával. Hát figyelj, ez a hátulja, úgyhogy megvan. Igazából megvan rakodva rendesen. Na nézzük, kivettünk mindent? A kerekeit kivettük ennek a kocsinak. Üzemanyag ebben nincsen ebben a kocsiban. A hátsó csomag tartójában meg nincsen semmi. Kicsit szétnézünk itt a környéken. Én amúgy bepakolnám ide a kerekeket a hátsó ülésre. De nem tudom úgysem. Aludni kellene? Van egy olyan gyanúm, hogy nem aludtam, és ezért van 25%-on a staminám. Jó, a következő éjszaka alszunk vagy egy ágyban. Várjatok, kell vágnunk egy fát. Egy fát mindenképp ki kell vágnunk, mert kell. Azt jól megmondtam, de szerintem mindenki érti. Fát kivágni kell. Jó. Oké. Ja. Minden megvan. Kiveszem a csomagtartóval, amit ki kell vennünk. És akkor mondom, kiveszem. Kicsit szokni kell ezt az irányítást. Amúgy. Körülbelül. Ez van a legnagyobb problémám. És barkácsolt nyíl. Kell még kő.
Inkább szedek fel újat. Ó, leltár tele van. Akkor... Két kocsikereket kiveszünk. Így né. Jó. Zombit nem látok. Amúgy jó ez, hogy ilyen nézetből látom a játékot, emiatt nem látok túl messzire. Emiatt tényleg meglephetnek a zombik. Ez így nem rossz. Sokkal jobban zavar, ami a... Mi a másik játék? A Project Zomboid. Abban jobban zavar az, hogy ott ilyen... Van egy ilyen kis rész, amit láthatsz, és akkor magad mögé már nem is látsz. Ó, például ezt az épületet észre se vettük volna. Akkor mindjárt bejövünk ide. Bejövünk ide és megnézzük, hogy mi van erre. Markácsolunk nyilat. Jó, még kell rost. Láttok itt bokrot? Én nem. Menjünk a izébe. Menjünk a házba. Menjünk a házba, csak visszaviszem a cuccokat. Nézzük. Jó, kőgéscsillapító nem kell, kutyakonzerv nem kell. Ez üres üzemanyag. A gombát megeszem. Más nem találok, a követ, ezt bedobom oda inkább. Ezt a faiét, ezt kidobjuk. Ez nem kell. A boltokat betesszük ide. Az jó lehet. Én azt mondom, hogy 57-14% ez nem kell. Barkácsos nyír az maradhat, a rostok az mehet. Ez 88%, ez 57, 84. A jacket is kidobom inkább, és marad ez a sárga. Ezt szelektálnunk kell itt a szemétből. Lezárt borsó konzerv, azt kit fogjuk tudni nyitni? Hogy áll a kajánk? Oké. Ponyva, sokféle dologhoz lehet jó, úgyhogy megtartjuk. Ez nem kell. Nagyobb kocsi kellene. Már úgy érzem, hogy nagyobb kocsi kellett volna. Doboz, gyufa. Elektronika. Feketeink. Rózsaszín pulóver. Hát ezeket kidobáljuk. Jó, és a többit meg megtartjuk. És ezt is megeszem. Megeszik a gombát. Ez így diszkrét volt. Igen, Alex, ez volt az egyik legdiszkrétebb megoldás, amit választhattál volna. De gratulálok hozzá. Mindenképp gratulálok hozzá. Csinálják azt egy kis brassóit? Hát amúgy csirkéből csinálhatunk brassóit. Várjátok. A kettesre teszik az íjat. Így né. Jó. És akkor mehetünk fel. Megnézzük, hogy mi lesz itt. Hello! Ott van valaki. Valakik. Ott már nincs. Jó, ott nincs bent senki.
Ott sincs. Ott sincs. Jó. Mehetünk tovább. Természetesen borsó nélkül. Tudom, a borsós az nekem jött. Az nekem jött a borsós dolog. De természetesen Alex, a borsóval eszik a brassóit, nem tudtad? Nem tudtad, hogy itt borsóval kell csinálni? Itt van valami, vagy textúra? A játékokban még mindig az van, hogy a textúrát is simán valaminek néztünk. Ebben most belecsúsztunk. Akkor borsóinak hívjuk. Legyen borsói, az is jó. A borsós brassói amúgy tényleg egy finom dolog, srácok. Próbáljátok ki. Egy ilyen plusz íze van. Ilyen plusz íze van. A borsó amúgy az egy tök szar zöldség. Én utálom a legtöbb dologban. Egy kalapács. De a brassóiban megeszem. Ott van valami a izén a hintán, látjátok? Ez is egy babafej. Na, még egy babafej. Mit csinálják ennyi babafejjel? Közben kívülről megnézzük amúgy, hogy van egy zombi a házban, de nem láttam. Áci is borsó eszi a brassóit. Hát Ácinak remek ízlése van. Ácinak remek ízlése van. Na nézzük. Oké. Itt lehetne egy választékosabb zene ebben a játékban, és akkor amúgy még jobban tudnám szeretni. IPP. Jó, én itt nem látok bent senkit. Nézzük meg a kukát elsőnek. Elektronika. Hűtőszekrényben semmi. Szekrényben paradicsomleves. Új. Utálom amúgy a paradicsomlevest. A paradicsomleves az a kaja volt, amin sírnom kellett gyerekként, amikor így enni kellett. Sírva ettem a paradicsomlevest. Jó. WC. Megtöltjük. Ezt nem lehet megtölteni az üveget? Jó, akkor az üveget itt hagyom. Én ezzel most úgyse tudok mit kezdeni. Tű. Ez biztos jó lesz valamihez. Piros sapka 61, 91. Jó, ezt felveszem így. Folyamatosan öltözködünk. Jó, nem kell lefeküdni amúgy. Azt hittem le kell feküdni ebben a játékban, de nem kell lefeküdni. Jó, és itt körbenéztünk mindent. Most minden megnéztünk szerintem. Menjünk vissza a kocsihoz. Nekem a paradicsomos káposzta volt. A paradicsomos káposzta is olyan, úristen. Mikor bölcsiben voltam, mindig a bölcsiben így az volt az egyik első kérdésem, főleg így az elején, mikor így mentem, hogy így kérdezem a nevelőnőt, hogy na, és evett ma rendesen a gyerek? És akkor mondja, hogy paradicsomos káposzta volt, úgyhogy senki se evett rendesen ma. És mondja így a nevelőnő is, hogy nem is érti, hogy miért adnak még paradicsomos káposztát embereknek. Ezt én se igazán értem. Ott egy túlélő. Az egy túlélő. Stackkel? Stackkel. Jó. Megeszem a paradicsomlevest. Megeszem, ha már ilyen gusztustalan.
Paradicsomos káposzta finom? Rossz válasz. Rossz válasz, Noémi. Na, megpróbálunk halkan menni. Jó kis sült oldalasra. Add nekem a sült oldalast, a többit megtarthatod. A többit megtarthatod. Olyan ritkán ettem amúgy oldalast mostanában. És nemrég elkezdtünk csinálni újra oldalast, és nagyon finom lett. Na, valahol ott van a túlélő, láttam. Ott van. Hús! Rohadj meg. Ja. Meg vagyunk, vagyis hát én ő rohadjon meg, de... Igen, elvettünk mindent tőle. Oké. Oké. Ennyi volt benne? Lőszer? Hát láttam, hogy volt egy fegyvere is. Hát láttam, hogy volt egy fegyvere is. Azt miért nem adja ide? Többet ért az az íj, amit belelőttem. Nem. De. De. Így. Az csak egy kartonpapír fegyver volt. Én is azt láttam akkor. Akkor valahogy én is így érzem. Na nézzük. Ahogy jól nézünk ki, olyan, mint hogyha turiból jöttünk volna ki. Az a rózsaszín cipő, azzal a sárga nadrággal, a csíkos felső, a kendő, meg a cowboy kalap. Most jöttünk. Irigy a játék, nagyon irigy. Nagyon irigy a játék. Amúgy tetszik ez a játék. Van egy olyan gyanúm, hogy ezt még vissza fogom hozni. Ezt még vissza fogom hozni, és rendszeresebben játszunk vele. Jó. Arra nincs. Remélem nektek is tetszik, mert engem kezd meggyőzni. Kezd meggyőzni. Már gondoltam rá, hogy daisy-zni is fogunk amúgy mostanában, de így. Autó. Ebben nincsen semmi. Benzin lehetne amúgy. Igazán lehetne egy kis benzin, vagy valami. Az ott valami a földön? Mi? Harcikés. Pattanj bele a zsebembe, harcikés. Az meg mi? Számszeri vesző. Van számszeri? Az azt igen. Itt távolabbra látunk. De nem sokkal. Addig lett volna kartonpapírról, hogy meg nem üt. Valószínűleg igen. Vadászpuska. Nézzük meg, hogy... Ebbe sincs lőszerem. Hát akkor ez mi? Ez nem abba való? Nem. A vadászpuskával abszolút távolra tudunk nézni, látjátok? Ott van egy kocsi. Van egy kocsi, jó, érdemes a vadászpuskát így a kézben tartani, mert azzal így tudunk szétnézni. Oké. Na nézzük. Itt benéztem? Igen, itt volt a vadászpuska. Improi. Mindjárt visszaszaladunk a kocsihoz. Nem hallottam valamit. Akkor mindjárt visszaszaladunk a kocsihoz, aztán jövünk megint. Sedán. Van benne... hát nem. Jó.
Menjünk vissza. Nem nagyon van benzinünk. Nem tudom, hogy mivel kéne tipkázni itt a benzint a kocsikból. Itt volt valami? Ah, itt van egy kerék, nézzétek. Csak azt nem lehet levenni, az dísz. Azt hittem, annak van értelme. Na jó. Hússunk vissza a kocsihoz. Folyamatosan ment a játék. Azt mondom, hogyha meghalunk valahol, fel fogunk éledni, csak azt nem tudom, hogy hol. Na, mehetünk tovább. Kicsi kocsi, útra kell. Jó, eddig jöttünk. Jaj, basszus kulcs. Üresbe kell tenni a kocsit amúgy. Ezt még szoknom kell. Arra mutatja, hogy arra egy hotel lesz. A vadászpuskát tesszük ide. Mert se a sotiban, se a vadászpuskában nincsen lőszerünk. Viszont ezzel rohadtul körbe tudunk nézni. Rohadtul körbe tudunk nézni. Nincs busz. Nincs benne semmi. Nyári szezonban nem engednek befoglalás nélkül? Azt mindjárt meglátjuk. Azt mindjárt meglátjuk, Zsombály. Ott egy kis faház. Táborvezető néni. Úgy hívták, hogy Daisy. Ott van egy zombi. Kasszám. Csak mondom. Csak mondom. Oké. Okay. Jó, megöltünk párat. Szén. Na nézzük. Ezek csak ilyen roncsok, ezek a kocsik. Ha fejbe lövöd a zombit, akkor nem marad meg az íj. Hogyha a testébe lövöldözöl, akkor marad meg minden. Valami zombit hallottam? Hallottam valószínűleg. Mi volt ez? Fekete-fehér kötött sapka. Ruhás kosár. 49, 77. Hát azt a kis bénos akár biztos nem fogom felvenni. Néha azért elég hülye nézetből van. Mosógépek. Pulcsi. Nem kell, kösz. Ott a zombi. Ott a zombi a kólás automata mögött. Kesztyű. Az mondjuk jól jön. Oké. Okay. A kesztyű az elég jól jön. Hoppá! Azt előttük a fenébe. Van ott még 2 zombi. Már csak egy. Az itt az automatában nincsen semmi. Amúgy... Ez egy terepjáró. Ez jobban tetszik, mint a kis kék. Úgyhogy így lehet, hogy jövünk ide szerelni. Bár... Abban meg lehet, hogy több fér be. Ebben nem vagyok biztos.
Jó. Közelítsük meg azt a fehér, inges zombit. Hoppá! Jó nagyot ordítottál. De mire fel? Na nézzük. Kuka. Kötél. Az mindig jól jöhet. Meg fa. Az is. Az is jól jöhet. Jó. Hát itt nincs ajtó. Azt hittem, hogy van ajtó. Mondom, legalább bezárom, aztán itt éjszakázok, hogy valami. De hát itt nincsen semmi. Menjünk tovább. Jó, na nézzük. Ezt bezárom inkább. Hűtőszekrény. Tök üres. Tök üres az a hely. A babafejet én kidobom. Ez nekem nem fog kelleni szerintem. Nem is értem, hogy minek hoztam magammal. Löges drót, kösz nem. Az egy utánfutó, vajon el lehet vinni az utánfutót? Amúgy milyen jó lenne már. Fegyveralkatrészek, elektromos szerszám akkumulátor. Ez nem tudom, hogy mire jó. Szerszámos láda, egy fűrész. Az mondjuk biztos jó a favágáshoz. Répa magcsomag, meg káposzta magok. Hát szerintem most magot nem viszek magammal, mert nem nagyon építkezem. Most pure túlélés. Úristen, ti hallottátok? Én hallottam, mint hogy egy medve lenne. Vagy egy haldokló zsiráf. Még nem tudom eldönteni. Szóval kés. Van vadászkésem, harci késem, az jó lesz. Halljátok? Én hallom. Rizs. A szétszedhető. Megeszem a rizst magában. Olyan, ezt csak így nyersen esszük, vagy ez főtt is? Hát szerintem semmit sem vitt fel. Ott van egy innivaló. Vedd már fel! Jó, lemegyek a kocsihoz. Lemegyek a kocsihoz. Megtöltöm, amit meg lehet. Megtöltöm, amit meg lehet. Például a fát, azt... Tudjátok mit? Elég lesz 2 kerék. Elég lesz 2 pótkerék szerintem. Itt a különböző lőszereink vannak, különböző fegyvereink. A babafejet most már tényleg nem viszem magammal. Nyers húsunk még mindig van, ezt tudjuk stackelni, tudjuk. Nagyon jó. Fűrészt oda teszem. Ez mi? Állatkex.
Megeszem most már az állott kekszet is. Jó. Innivalót kell most már lassan keresnünk. Koszos vízünk van, az a helyzet. És más nem. Üres konzervdobozt eldobom. Jó. És akkor várjál, nézzük meg, hogy... Kicsit előrébb megyünk. Ott van pár zombi messze. Állíts már le a kocsit, Gergő! Jó. Mindig elfelejtem leállítani. Mindig elfelejtem. Látszik, hogy nincs jogsim. Ott van zombi amúgy. Üdítő. Állott üdítő. Nem baj, megisszuk. Kicsit romlott ez a sör, de vagy kóla, vagy fanta, vagy valami. De jó az. Na nézzük. Oké. Egy zombi volt itt. Van ott valami nála. Na mi van nála? Kötél. De ez kötél vagy belek amúgy? Mert olyan, mintha belek lennének. Üvegtisztító tabletta. Ez jó. Mert ezt szerintem bele tudom tenni ebbe. Nem? Ne felejtsd el kinyitni őket, hogyha van benne víztisztító tabletta, lehet, hogy üres. Ja, értem. Akkor ezt úgy kell, hogy ezt most... Ezt most hogy csinálom? Kinyitotta? Kinyitotta. De nem volt benne semmi. Üres volt. Pedig hallottam, hogy zörgött meg minden. Ja nem, kitette ide. Oké. Akkor nem tudom, hogy kell. Kere, menü, megnyitás. Megnyitottuk. Ó, van üvegtisztítónk. Akkor tudunk barkácsolni vizet. És ez tiszta lett, mert hogy van ilyen tisztító tablettánk. Még sose ittam ilyet, amúgy kíváncsi vagyok, hogy mi lehet benne, vagy hogy mennyire erős egy ilyen tisztító tabletta. Biztos rohadt erős. Instant vízforró. Nem, ez a... Lényegében széntabletta amúgy. Nincs többi íjunk? Nincs. Ez probléma. Akkor lemegyünk mindjárt. Várjál? Oké. Oké. Ott van egy nagy zombi. Nem akarok vele harcolni. Csali!
Jó, lesétálunk. Lesétálunk. Ugye megnézzük ezt a kis házat, hogy mi van ott arra. De itt nem látok semmit. Szóval ilyen színtablet vagy, nem tudom mit tesznek bele, hogy nem, az nem színtabletta, de akkor nem tudom, hogy mire kell mi van abban a tablettában, valami ilyen víztisztító, és akkor azzal jók is lehetünk. Mit akartam? Ezt meg akartam enni. A bogyókat megesszük. Az egy kicsi vizet is helyre rak. És kajával is jól lakunk. És van nálunk fa, ha jól emlékszem. Nem! Így né. Varkácsoljunk. Varkácsolt nyíl. Ó, kell a kő hozzá. Kell a kő, amit ide teszek. Jócot azt bedobom inkább ide. Akkor barkácsoljunk barkácsolt nyilat. Jó. Számszeri vesző. Hát olyat nem tudok csinálni, vagy nem láttam még számszeríjat amúgy. 15 nyíl? Nem rossz. Az nem rossz. Mi kell hozzá még? Rost. Oké. Oké. Na nézzük. Visszateszem ide. És más nem látok. Ó, várjál. Tudok még ízét csinálni, tiszta vizet. Jó. Még volt egy koszos, egy büdös koszos vizem. Ezt a kocsiban hagyom. A kocsiban hagyom, borsó, konzerv, jó, azt úgy be tudjuk dobni, akkor a giliszta nem kell szerintem senkinek. És harcikést ide teszem. Ezt meg beteszik ide. Ja. Na. Kicsit sok zombi van előttünk. Kicsit sok zombi van. De szerintem, tudjátok mit? Szerintem legyen ennyi. Legyen ennyi ez a játék. Van ilyen, hogy mentés? Igen. És eddig tartott. Eddig tartott ez. Úristen, micsoda fénye van. És jönnek rá a zombik? Nem. Oké. És még folytatni fogjuk. Nagyon tetszett ez a játék. Még egyszer köszönjük majd a Lurkiten, hogy kaptunk kulcsot hozzá. És mi megyünk tovább. Ennyit mentünk, összesen ennyit. És ide kell eljutnunk. Úgyhogy nem is tudom ez mennyi irány, vagy hogy mennyi idő lenne, hogy ezt végigvigyük ezt a játékot, de amúgy ez jó volt szerintem. Jó volt ez a játék. Akinek tetszett, az lájkolja be ezt a videót, kövesse be a csatornát, nyomjátok be a csengőt esetleg, hogyha szeretnétek még több ilyen videót kapni majd, és még találkozunk. Sziasztok, hello, hello!